hív játszótársnak. De olyat tesz veled, amit még a felnőttekkel sem szabad megtenni. Ami történt, arra nincs szabad, de azt tudod, hogy ez nem játék. Nem vagy egyedül. Van remény, és van segítség. Webináriumunk 5. részének vendégei Kis Dóra és Varga Aida a Hintalovon Alapítványtól, és Farkasházi Réka, színművész, énekes. Tartsatok velünk! Nem kaptam könnyű témát. A Névtelen Utak Alapítvány webináriumi sorozatában. A gyermekek szexuális kizsákmányolásáról kellene beszélgetnünk, és szerencsére vannak szakértők, akik itt ülnek velem is. Ők fognak segíteni nekem ebben, Dóra is, Aida, a Hintalovon Alapítvány munkatársai. Először is meséljetek egy kicsit az alapítvány munkájáról. Az alapítvány összességében gyerekjogokkal foglalkozik, és ezt a fogalmat nagyon tágan értelmezzük, nem kizárólag a magyar jogban ismert ilyen kapcsolattartás és mondjuk büntetőjogi dolgok tartoznak ide, hanem a gyerekjogokat alapvető gyermeki szükségletekként határozzuk meg, amit a gyermekjogi egyezmény meghatároz. Így ide tartozik az, hogy a gyereknek mondjuk joga van a megfelelő információhoz jutni, joga van ahhoz, hogy a saját családjában nevelkedjen, joga van játszani, joga van ahhoz, hogy őt soha senki ne bántsa, és az alapítványnak a különböző programjai, azok ezek köré csoportosulnak, és ennek mentén végzünk nagyon sok jellegű munkát, kutatásokat, társadalomérzékenyítést, minden évben elkészítjük az éves gyerekjogi jelentést, amiben végignézzük azt, hogy milyen volt Magyarországon gyereknek lenni az azt megelőző évben. Ugye a 2021-es gyerekjogi jelentésen dolgoztunk most, és az alapítvány talán egyik legelső programja az a Jelon projekt volt, ami szexedukációval foglalkozik, és ez nagyon szorosan kapcsolódik ugye a gyerekek szexuális kizsákmányolásának a témájához, mivel hiszük azt, és ez is nagyon sokszor a visszajelzés, hogy ahhoz, hogy a gyerekek megfelelően legyenek edukálva arról, hogy milyen határaik vannak a testükkel, ki hogyan bánhat, az nagyon fontos megelőző eszköz ahhoz, hogy későbbiekben meg tudjuk előzni a szexuális bántalmazási és kizsákmányolási eseteket. Ez kulcsfontosságú, és engem nagyon izgat a kérdés, hogy hogyan jut el a megfelelő információ, a gyerekek jogai, hogy mihez van joguk, hogy hol vannak ezek a bizonyos határok a gyerekekhez, hiszen a szexuális kizsákmányolást érintő gyerekek leginkább mély szegénységben élő gyerekek, roma családokban élő gyerekek, és az a félelmem, hogy egyáltalán az információ nem jut el hozzájuk. Abszolút jogos ez a félelem. Tényleg nehezebb megközelíteni ezeket a gyerekeket, hiszen mondjuk a kizsákmányolás áldozatául is gyakrabban esnek olyan gyerekek, akik körül nincsenek bizalmi felnőttek, tehát mondjuk nem tudják átadni ezeket az információkat, vagy nem olyan családban nevelkednek, ahol mondjuk megkaphatják ezt a fajta támogatást, vagy megtanulhatják azt, hogy mondjuk az én testemhez nem nyúlhat senki a beleegyezésem nélkül, vagy hogy jogom van nemet mondani, vagy ilyen alapvetően fontos dolgokat, amik nyilván sokak számára mégsem alapvetőek. Nagyon nagy szerepe lehet az intézményeknek ebben a tájékoztatásban, tehát gondolok az óvodákra, iskolákra, tehát a pedagógusoknak, nevelőknek a felvilágosítása, vagy az információval való elárasztása nagyon fontos lehet. Erre van nyitottság részükről? Abszolút. Nekem az a tapasztalatom az elmúlt évek során, hogy egyre több és több pedagógus, egyre több és több intézmény az, aki megkeres bennünket, akár amiatt, hogy segítsünk nekik gyerekjogi képzést tartani, vagy segítsünk nekik gyermekvédelmi irányelvet kidolgozni, ami által az intézmény dolgozói és a gyerekek is közösen vannak biztonságban, illetve ugyanígy abban kérnek segítséget, hogy mondjuk a szexedukációba szálljunk bele, és tartsunk akár foglalkozást náluk, vagy próbáljuk megsegíteni a pedagógusoknak abban, hogy hogyan tudnak ők foglalkozást tartani, hogyan tudják így a hétköznapokba bevinni ezeket az információkat. Az legelején említetted a Jelon programot, erről picit részletesebben meséljetek nekünk. Alapvetően a Jelon egy honlap,
ami 2 részből áll. Van egy szülői honlap, ahol szexedukációval, online biztonsággal, szülőséggel, neveléssel foglalkozunk. Sok-sok cikkünk van fent a szülőknek azzal kapcsolatban, hogy akár hogyan tanítsuk meg a gyerekeket nemet mondani, vagy miért fontos az, hogy legyenek szavaik a különböző testrészekre, illetve van egy gyerekeknek szóló honlapunk, ahol pedig szintén a test, szex, lélek témakörével foglalkozunk, ami azt gondolom, hogy kamaszkorban nagyjából mindent lefed. Alapvetően 10-18 éves korosztály számára íródnak ezek a cikkek, és hát ami a kuriózuma, az az, hogy van egy chat felületünk, ahol hétfőn, kedden, szerdán, szombaton este 6-tól 10-ig tudnak kérdezni a gyerekek bármi olyan kérdésről, ami érdekli őket. És nyilván és kérdeznek? Igen. Tehát, hogy van erre nyitottság, és van bátorságuk kérdezni? Abszolút. Az nyilván nagyon nagy segítség, hogy anonim az egész chat felület, tehát nem tudjuk, hogy adott gyerek hol lakik, hány éves, milyen nemű, egyébként miben van. Ezáltal nyilván sokkal könnyebben kérdeznek, sokkal könnyebben elmondanak bármit. Illetve az is nagyon-nagyon benne van, hogy ugye a honlapon nagyon sok szexualitással foglalkozó cikkünk van, nagyon sok testképpel foglalkozó cikkünk van, és ezáltal gyakran történik, hogy a honlapon keresztül egy chatbeszélgetés formájában derül ki a gyerekek számára, hogy mondjuk ami velük otthon történik, az nincs rendben. És ilyenkor mit tud tenni az alapítvány, miután anonim a beszélgetés? Alapvetően az első az az, hogy próbálunk a gyerekekkel lenni ott és abban, amiben vannak. Hogyha még éppen ott tart, hogy félti a szülőjét, aki bántja, vagy azt a családtagot, aki bántja, nem szeretne, hogy börtönbe kerüljön, akkor éppen pont ott állunk vele, hogy megértem, hogy szereted őt, megértem, hogy nagyon kettősek benned ezek az érzések, és próbálunk vele haladni addig a pontig, ameddig el nem jut oda, hogy tud segítséget, vagy szeretne segítséget kérni, akkor tudunk neki segíteni az alapítvány gyermekjogi központjában, illetve ismerünk olyan segítőhelyeket, akik szintén tudnak nekik segíteni. Viszont az nagyon-nagyon fontos, hogy nem erőszakoljuk rájuk, vagy nem hívjuk rájuk a rendőrséget, vagy vesztük át a kontrollt fölött, az ügy fölött, mert hogy azzal ugyanúgy elvesztük a testük felől is a kontrollt, elveszítjük a bizalmukat is. Tehát ilyen esetekben előfordul az, hogyha túl erősen próbálunk segíteni, túl erősen próbáljuk azt közvetíteni, hogy mondjuk ami veled történik, az bűncselekmény, meg kell büntetni, börtönbe kell zárni az apukádat, a nagybátyádat, a nagypapádat, akkor nyilván soha többé nem fog visszajönni, és nem tudunk neki segíteni. Egészen biztos vagyok benne, hogy akik most nézik ezt a beszélgetést, azok között van olyan, aki azt gondolja, hogy jó, hát oké, biztos van olyan a világon, olyan ország, ahol ez előfordul, ahol ez kérdés lehet, de az a bizonyos országjelentés számomra elég riasztó tényeket közöl, mégpedig azt, hogy Magyarország az unión belül a legelső helyen van érintettség szempontjából. Igen, ez így igaz, sajnos. Abszolút ez a meglepődés volt mindenkinek az arcán, akivel erről a témáról beszéltünk, és a szakmán kívül is, sőt a szakmán belül is sokakat így a konkrét számok és adatok nagyon megdöbbentettek, és ez azért volt érdekes, mert hogy olyan a jelentésben összességében nem végeztünk külön kutatást, szóval, hogy adatgyűjtést vagy bármit, hanem csak a korábban már publikált kutatásoknak az adatait összesítettük, és rendszereztük egy olyan módon, ami nagyon struktúráltan bemutatja a társadalmi problémákat, az arra adott válaszokat, magát a jelenséget, és ezáltal egy sokkal komplexebb képet tudott mutatni az egész szexuális kizsákmányolás, szexuális bántalmazás témájáról. Bocsánat, mondjuk ki a mondatot, mert én csak felvetettem, hogy Magyarország igen, az Európai Unión belül az első helyen szerepel abban a témában, hogy itt van a legtöbb gyerek, akit szexuálisan kizsákmányolnak. Igen, innen származik a legtöbb gyerek, mert ugye ezek azok a gyerekek, akiket Európa szerte valamilyen módon megtalálnak. Tehát a legtöbb magyar gyerek. Igen. És hogy ez nagyobb számú, mint a felnőttek szexuális kizsákmányolása? Igen, hogy a magyar azonosított összes szexuális kizsákmányolás és emberkereskedelem áldozat közül pedig több a gyerek, a kiskorú, mint a felnőtt. És ez is nyilván egy megdöbbentő szám, és nagyon sokat mutat arról, hogy mik az igények, egyrészt arról, hogy mit keresnek az elkövetők, másrészt arról is, hogy mennyire nem tud erre jól reagálni a rendszer, ami jelenleg most. Van egy elég friss, a napvilágot látott eset, egy győri kiskorú gyerek, akit szexuálisan
kizsákmányoltak, és azt hiszem, hogy úgy bukott le az egész történet, hogy zsarolni kezdték az egyik, nem is tudom, úriembert, aki, ha lehet így fogalmazni, aki élt ezzel a lehetőséggel, és nem tudom én hány 100 000 forintot követett, zsarolták magyarul, így bukott le az egész bűnszövetkezet. Igen, az is nagyon fontos, ugye, hogy amiatt, hogy ez egy bűncselekmény, nagyon változó lehet az elkövetői oldal, szóval, hogy tudunk arról, hogy vannak óriási bűnszövetkezetek, akik ezzel foglalkoznak, de az is jellemző, hogy például egy magányosan otthon elülő ember az interneten keresztül próbálja felvenni a kapcsolatot gyerekekkel, és őket ilyen módon online grooming keretein belül megkörnyékezi, és mondjuk meztelen képeket kér róluk, és utána ezekkel zsarolja őket. Nyilván ezt azt követően, hogy felépített egy olyan bizalmi viszonyt, amivel a gyerek már elküldi neki az adott esetben azokat a képeket, amivel később őt majd tudja zsarolni. De bocsánat, mert előre szaladtunk, de nem baj, mert hogy ez lett volna a legfontosabb, amiről beszélünk, hogy konkrét példákat hozzunk fel. Tehát a szexuális kizsákmányolás az nem feltétlenül tettleg történik, hanem az interneten keresztül akár. Igen, és ezzel még egy picit vissza akartam csatolni a legelejére, hogy ugye szegényebb családokból kerülnek ki ezek a gyerekek nagyon gyakran, de hogy azáltal, hogy az internetre is átköltözik a szexuális kizsákmányolás, illetve nagyon-nagyon súlyos nemzetközi adatok vannak arról, hogy így a Covid alatt, meg a karanténhelyzet idején ugye a turizmus célú szexuális kizsákmányolás az csökkent, mert ugye az emberek nem utazhatnak egyik országból a másikba. Mi az, hogy turizmus célú szexuális kizsákmányolás? Amikor egy felnőtt ember egy másik országba utazik azért, hogy... Mert itt könnyen talál prédát? Így van. És Magyarország egy ilyen ország? Erre nincsen adatunk. Nincs. De vannak tipikusan olyan országok, ahol kifejezetten? Igen. Tehát mondjuk Tájföld, meg... Abszolút. Az ilyen dél-kelet-ázsiai országokból sokan, mondjuk Tájföld, Indonéziának bizonyos részei is ilyenek, Kambodzsa kifejezetten egy olyan hely, ahol sok elkövető megjelenik úgy, hogy mondjuk turizmus céllal oda megy, de hogy összességében fellátogatja azokat a helyeket, ahol tudja, hogy könnyen lehet gyereket találni. És ugye azért nagyon fontosak különböző olyan rendelkezések, hogy működjenek egymással együtt, mondjuk rendvédelmi hatóságok, hogy ne lehessen az, hogy az elkövető fogja magát és hazamegy, és ott így nem érnek el hozzá az a külföldi hatóságnak a kezei, és őt nem lehet utána követni. Szóval, hogy emiatt abszolút átköltözött az online térbe, és mondjuk online live felvételben közvetítik a gyerekekkel elkövetett erőszakot, vagy a kizsákmányolást, vagy akár fényképet kérnek róluk pénzért, vagy zsarolás útján, vagy videófelvételeket, akár úgy is, hogy egy gyerek nem úgy keveredik ebbe bele, hogy mondjuk beszélget valakivel, és akkor pénzt ajánlanak neki, hanem simán lehet, hogy onnan indul az egész, hogy azt mondja neki valaki, hogy hát lekameráztalak a webkamerádon keresztül, amikor itt meg ott böngésztél, úgyhogy van rólad ez a felvételem, úgyhogy nem költesz több képet, akkor szétküldöm az ismerőseidnek. És ezáltal ez a fajta jelenség nem csak a szegény családokat érinti, hanem bármelyik családot. Ugyanúgy a nagyon jó anyagi helyzetű családokat is, hiszen ott is nagyon gyakran előfordul, hogy a gyerekekre nincsen elég idő, mert a szülők nincsenek eleget otthon, nem tudnak eléggé figyelni, és még az olyan családokban is megtörténhet, ahol egyébként nagyon jó a szülő-gyerek viszony, figyelnek egymásra, de esetleg a gyerek elhiszi azt nyilván érthető módon, hogyha azt mondja neki egy felnőtt, hogy hát akkor a szüleiden fogok bosszút állni, hogyha elmondod ezt nekik, ő pedig mondjuk védeni akarja a szüleit. Ami egészen riasztó, hogy sokszor a gyerekek egymást hergelik bele ilyen helyzetekbe. Akkor leszel nagylány, hogyha ezt és ezt megmered csinálni, ez is valós jelenség. Abszolút, sőt, egyébként a kizsákmányolásban az is gyakran előfordul, hogy nem feltétlenül felnőttek a kerítők, hanem a gyerekek egymást találják meg. Nyilván ez mondjuk az ilyen szervezettebb típusra lehet jellemző, hogy az egyik gyerekem mondja a másiknak, hogy hát kaptam egy csomó pénzt, mert hogy nem is kellett olyan nagyon sok mindent csinálni, tök mindegy,
belefér, és akkor mennyivel jobb lesz neki, ő is szeretne olyan életmódot, mondjuk ő is megvenni azt a táskát, azt a parfümöt, azt a ruhát, amit a másik, és akkor egy könnyű pénzszerzési mód alternatíváját mutatják egymásnak. Egyébként ezek a közösségi oldalak tulajdonképpen kínálják a lehetőséget arra, hogy ezek a fiatal lányok és fiúk, mert ne felejtsük el, nem csak lányokat érint, tehát fiúk is ugyanúgy áldozatul esnek, tehát, hogy tulajdonképpen divat lett mutogatni magukat, szexiskedni, csipkefehér neműben fotókat kirakni, tehát tulajdonképpen felkínálkoznak ezek a gyerekek, anélkül, hogy tudnák azt, hogy mit csinálnak. Hiszen ez a trend, mindenki ezt csinálja. Igen, ez nagyon nehéz ebben alternatívát mutatni, mert hogy nyilván a gyerekek a felnőttektől látják. És hogy ameddig a felnőttek úgy kezelik a közösségi média felületeit, ameddig mondjuk felnőttként minden mozdulatát és cikis pillanatát kiposztoljuk a gyerekeknek, vagy mesztelenül posztolunk róluk, vagy mondjuk csak pici naciban, vagy pelusban, addig nagyon nehéz elvárni azt a gyerekektől, hogy ők megtanuljanak felelősen posztolni. És ez abszolút benne van ebben. Vannak egyébként algoritmusok, amik ráépülnek arra, hogy meg lehessen találni azokat a gyerekeket, akik magányosak, akik egyedül vannak, akik kiszolgáltatottak, ezáltal sokkal könnyebben becserkészhetőek. Általában ezek a kizsákmányolások, amik online történnek, nem abból állnak, hogy egy elkövető agresszívan követelőzik a gyerektől, hanem barátkozik vele, dicséri, szeretettel fordul felé, látszatra, bizalmat épít ki, barátságot épít ki, és utána ebbe jön bele a zsarolás, ami nagyon sokszor a szeretetten alapul, nyilván nem szeretetről szól, de mondjuk a gyerek szeretetet érezhet. És ugye az is fontos még csak ide, hogy az elkövetők ismerik ezeket a kereső szavakat is, és konkrétan rá tudnak keresni olyanokra, hogy mondjuk I'm lonely, hogy magányos vagyok, vagy hogy nem szeret senki, és direkt ilyeneket keresnek rá, ilyen hashtagekre, és tudják, hogy kik azok a gyerekek, akik magányosak, és nincsen körülöttük egy olyan védőháló, akihez adott esetben tudnak fordulni, és direkt ilyen áldozatokat és prédákat keresnek maguknak a gyakorlott elkövetők. Szóval, hogy az embernek elakad a szava, mert tökön azon gondolkodik, van 3 gyerekem, és hogy én azt gondolom, hogy én olyan szülő vagyok, aki megpróbálja ezeket a helyzeteket megelőzni, de hogy eszembe nem jutna azt mondani a gyerekemnek, hogy figyelj, a hashtag alapján akár ilyen helyzetbe is kerülhetsz, és hogy mit posztolsz, és mit nem. Mondjuk azt megszabhatom, hogy a középső gyerekem, aki 12 éves, ő nincs semmilyen nyilvános fórumon, mert egyszerűen nem engedem. Na de hogy egy csomó 12-14 éves gyerek már van, és hogy a szülők vajon ezt tudják? Hogy innen indul a dolog? Tehát, hogy ezek olyan egyszerű kis apró lépések lehetnének, hogy most mi ilyen nagyon-nagyon mélyen belementünk ebbe a történetbe, miközben eszembe se jutna, hogy egy hashtaggel gyakorlatilag meglobogtathatom a zászlót, hogy hello, itt vagyok, én áldozat lehetek. Sőt, ennél meg visszakezdődik az egész történet. Tehát, hogy ahogy így a szexedukációról próbáljuk átadni, hogy 0 éves korban kezdődik, ahogy a szülőség a születéssel kezdődik, ugyanúgy a digitális világ szülősége is a születéssel kezdődik. És az, hogy mondjuk egy szülő kiposztol egy említett fürdőruhás képet a közösségi média felületeire, azok a képek baromi gyorsan kerülnek át olyan zárt felületekre, honlapokra, ahol akár pedofilok gyűlnek, akár visszaélnek ezekkel a képekkel, és hogy ezeket nem gondolják végig általában azok, akik kiraknak egy cuki képet, mert hogy ez csak egy cuki kép, amit az ismerőseim látnak, de hogy ez ennél sokkal több. És nagyon-nagyon nehéz ebben az, hogy nyilván sokszor beszélgetünk erről, egyre többet beszélgetünk erről, ami nagyon szuper, de még mindig az a legnyomósabb érv a tudatos posztolásra a szülők felé, hogy jaj, jönnek a pedofilok, de hogy előtte van egy csomó minden, amit megtanítunk, mert azáltal, hogy mi posztoljunk, a gyerekek is megtanulják, azáltal, hogy mi használjuk a közösségi médiát, mondjuk itt árulkozunk rajta, megosztjuk mindenkivel, hogy éppen elmentünk nyaralni, és milyen jó az új fürdőruhánk, a gyerekek pontosan ezt látják tőlünk, és ezt fogják megtanulni, hogy így kell ezt csinálni. Mm. És a tiltás sem oldja meg feltétlenül ezt a problémát, mert rövid távon persze, egy darabig, viszont inkább az történik vele, hogy hazudni tanítunk általa, mert hogy nyilván amikor az összes kortárs fenntömörül az interneten, nem feltétlenül 12 évesen, nyilván az ideális, hogy de egyébként már, de... Igen.
akkor valahogy úgy is ki fogják játszani ezeket a kiskapukat, illetve hogyha valaki mondjuk 18 éves lesz, és már bármit megtehet az interneten, hogyha addig tiltások között élt, és mondjuk nem használt egy csomó felületet, amit nagyon szeretett volna magáról szexi képeket kitenni, vagy szeretett volna bármit megosztani, de nem lehetett, és nem tanulta meg, hogy miért tartózkodunk ettől, hogy hogyan élünk tudatos életet az interneten, akkor felnőttként kerül veszélybe. Most nagyon elmentünk az online felületekre, miközben nem csak ez a probléma, és igazából az online felületek előtt meg nélkül is komoly probléma volt mindig is a gyerekek szexuális kizsákmányolása, és én döbbenten, ennyire tájékozatlan voltam, de döbbenten olvastam például azt, hogy Magyarországon még mindig lehet 16 éves korban is már házasságot kötni. Igaz, hogy a szülői engedélyhez kötött, vagy gondolom? Nem. Ez úgy néz ki Magyarországon, hogy egy gyámhatóság engedélyezi a 16 év fölöttieknek a házasságát, ugye aki 16 és 18 év között van, és itt a gyámhatóság számos dolgot vizsgál, többek közt igen egyeztet adott esetben a szülővel is, és vizsgálja mondjuk a testi érettségét a gyereknek. Érdekes, hogy érzelmit nem vizsgál, értelmit vizsgál, lehet, hogy konzultál például a gyermekorvossal, vagy családsegítővel, védőnővel, aki a gyerek körül van, és ezután ad egy engedélyt, vagy nem ad. De azt vesszük észre, a számok azt mutatják, hogy ezért nagyon magas arányban vannak azok a házasságok, ahol mondjuk egy nagyon fiatal lány hozzá megy egy nála akár 30-40-50 évvel idősebb. De ezt akartam kérdezni, tehát simán engedélyezheti azt a gyámhatóság, hogyha a 16 éves lányt testileg éretnek minősítik, hogy hozzá mehet a 45-50 éves. Ez Magyarországon igen, megtörténhet. Ez papíron így van, és ezért nagyon fontos, amit sokszor hangsúlyozunk, hogy itt a gyerekekkel kapcsolatban lévő segítőknek, például a gyámhatósági ügyintézőket kell olyan módon edukálni, hogy észrevegye azt, hogyha emögött egy bántalmazási helyzet áll, és hogy nem tényleg az önkéntes és megfontolt beleegyezésével szeretne a 16 éves kislány hozzámenni egy 70 éves Na de ha az érzelmi alkalmasságot nem vizsgálják, akkor ez hogy tud kiderülni? Tehát, hogyha egy 16 éves lánnyal szexuális együttlét kapnak egy 50 éves embert, akár egy 30 akárhány évest, az bűncselekménynek. Nem. Igen. 14 éves kortól bárki létesíthet szexuális kapcsolatot bárkivel. 12 és 14 év között van az a határ, amikor 12 éves kortól 18 éven aluléval legális szexuális kapcsolatot létesíteni, 14 éves kortól bárhány éves emberrel. És ez a világ minden országában így van? Nem. Különböző országokban különböző szabályozások vannak. Tehát vannak ennél emberibb szabályozások? Abszolút. De hogy lehet az akkor, hogy ma Magyarországon ez így működik? Tehát akik a törvényeket és a szabályokat, jogszabályokat alkotják, nekik nincsenek gyerekeik. Tudom, hogy nincs erre hatásotok, de most engem ez annyira mélyen érintett, hogy... Igen, és abszolút olyan, az egy nagyon visszatérő aggodalom a részünkről, hogy ezek a határvonalak úgy vannak meghúzva, hogy ugye, ahogy beszéltük, 16 év fölött már lehet házasodni, de az alkoholfogyasztás még mindig 18 év, szóval, hogy a saját esküvőjén nem ihat meg egy pohár pezsgőt, és vannak ilyen óriási ellentmondások. Egy sorsjegyet, igen, vagy... szóval, hogy tele van ilyen ellentmondásokkal a jogrendszer. Ez nevetséges, tehát a dohányboltba sem mehet be az ember 18 éves kor alatt. De lehet egy férje. De lehet egy férje, és szabadon lehet prédája idősebb embereknek. Tehát én nem tudom elképzelni, hogy egy 16 éves lány komolyan szeretne együtt élni egy 45-50 éves emberrel. Nehézség még egyébként ezen a területen az is, hogy azáltal, hogy házasodik, nagykorúvá válik a jog szemében, és például a gyermekvédelmi törvény hatálya alól is kikerül, ami azt jelenti, hogy sokan menekülnek például ebbe a megoldásba azért, hogyha például a gyermekvédelmi rendszer úgymond rászállt olyan módon, hogy próbálják utánkövetni, akkor ezzel így ki tud lépni ebből a rendszerből, és nem próbálják őt újra berakni például gyermekotthonokba, vagy nem próbálnak neki segíteni, úgyhogy ő egyébként esetleg nem nyitott rá, vagy ő nem szeretné azt a jellegű segítséget megkapni, amit a jelenlegi gyermekvédelmi rendszerünk tud neki nyújtani, és hogy így menekül, hogy akkor egy ilyen elrendezett házassággal 16 éves korától ki tud kerülni. Én kellőképpen sokkolva vagyok, gondolom a nézők is, úgyhogy akkor próbáljunk meg a megoldások felé fordulni, hogy mit tehetünk mi.
Most egyelőre mi civil emberek. Szoktuk ezt mondani, hogy a gyerek felneveléséhez egy egész falu kell, mert hogy ott a védőnő, a gyerekorvos, az óvodapedagógus, a dadús, a tanító, tehát hogy így rengeteg ember látja azt a gyereket, ameddig be nem tölti a 18. életévét, közt egyébként még akár a barátok szülei is, vagy civilek az utcán. Úgyhogy első körben valószínűleg érdemes információt adni ezeknek a felnőtteknek, hogy mit tudnak tenni, hogy egyáltalán felismerjék ezeket a helyzeteket, és tudjanak benne úgy segíteni, ahogy erre a gyereknek ténylegesen szüksége van, mert hogy például ez a kimenekülés a gyerekvédelmi rendszerből, ez inkább azt mutatja, hogy nem jól segítünk annak a gyereknek, nem úgy, ahogy szüksége van rá. Én egészen friss az élmény, éppen tegnap délután voltam tanulja egy nyilvános parkban, játszótér környékén, ahogy fiatal gyerekek bántják egymást. Tettlegességig fajult a dolog, fényes délután. Egy normális kertvárosi környezetben. És tele volt a park felnőttekkel, családokkal. És én voltam az egyetlen, aki oda mentem. És sosem találkoztam még ilyen helyzettel, nagyon ijesztő volt, tehát ott konkrétan tettlegességre került a sor, és megdöbbentett az emberek reakciója. Egyáltalán senki nem csinált semmit. Erre rengeteg szociálpszichológiai kísérlet van, hogy az emberek elmennek amellett, ami mellett mindenki elmegy, és hogyha már egy valaki megáll, mondjuk egy bajba jutott ember mellett, akkor elkezd egyből tömeg gyűlni köré. Tehát mondjuk egy elájuló emberről mindenki azt gondolja, hogy biztos részeg megérdemelte és elsétál mellette, de hogyha egy ember megáll mellette, akkor elkezdenek elgondolkodni, hogy lehet nem is részeg, lehet, hogy rosszul van. Nem, mintha egyébként... Én ezt most megcáfolnám, én egyedül álltam ott a 4 verekedő fiú mellett, és nagyon... Tehát akkor abban a pillanatban nyilván nem féltem, hanem tettem, amit tennem kellett. De ugye ott is... Félelmetes volt, és ott volt egy csomó fiatal, lányok is, akik aztán persze láttam, hogy dohányoznak a nyílt utcán, a parkban, ahol egyébként sem szabad, még felnőttnek sem. Tehát, hogy egy kertvárosi, jól szituált közegben is megtörténnek ilyenek, és a felnőttek nem csinálnak semmit. Tehát, hogy a segítségadásról, hogy lehet, hogy a gyerekekben van egy olyan érzés, hogy hiszen nincs is, akihez fordulhassak. Valószínűleg igen, és az is érdekes ezzel kapcsolatban, hogy pont így a szexuális kizsákmányolás szempontjából van ez az én problémám, meg ez a másnak a problémája, és pont azért, mert hogy sok esetben mondjuk az ilyen prostitúciós célú és emberkereskedelem célú kizsákmányolásoknál ott tipikusan benne vannak ezek a nagyon rosszul szituált családban felnövő gyerekeket érint, meg korábbi bántalmazások és ilyenek, és ezek miatt sokan eltaszítják, hogy oké, akkor ez ott történhet meg, velünk nem történhet meg. És ugyanez itt is nagyon élesen szembe jön, hogy oké, akkor ez az ő gyereke, akkor ezt majd ő megoldja, és én így szépen elsétálok, és ez is az egy falu nevel fel egy gyereket, és egy falu kell ahhoz is, hogy bántalmazás áldozata legyen, hogy ilyen hozzáállással, hogy oké, akkor ezt oldják meg ők, mert hogyha én beleszállok, akkor azzal így kb. Beláthatatlan dolgokba sodrom saját magamat, és esetleg a gyereket is, és ezek nagyon nehezek, hogy tudják a felnőttek is azokat a határokat, hogy meddig érdemes egy ilyen szituban. Meg, hogy mikor kell közbelépni. Igen. Én szintén személyes tapasztalatból van egy ilyen élményem, hogy tehát vannak olyan típusú gyerekek, akik szeretik dramatizálni a dolgokat. Tehát, hogy az is, akkor vagy partiban, neked is van valami nagy drámád, és akkor kitalálnak történeteket. És akkor van az a helyzet, hogy most higgyél neki? Mi van, ha nem hiszel, és tényleg megtörténik vele? Ez az egyik kedvenc kérdésem a szexuális bántalmazás kapcsán, hogy de hogy mi van, hogyha hazudik, meg mi van, hogyha kitalálja. Én azt gondolom, hogy bántalmazottnak lenni nem menő. És hogyha egy gyereknek annyira nincs otthon annyira nem szeretetben nevelkedik, vagy annyira nem figyelnek rá, vagy valami annyira rossz az életében, hogy hazudnia kell arról, hogy őt bántják, akkor ott éppen elég nagy baj van az arra, hogy figyeljünk rá. De lehet, hogy nem szexuális bántalmazás áldozata, de akkor érzelmi, meg verbális, meg elhanyagolás, meg fizikai. És ugyanúgy oda kell rá figyelni. Egyébként én személy szerint 5 éve foglalkozom ilyen gyerekekkel, és még nem találkoztam olyannal, aki hazudott volna. De persze értem, hogy ez felmerül a felnőttekben, sokkal könnyebb azt gondolni, hogy hazudik. Ez
a segítségadásról beszélgetünk, és hogy azon túl, hogy a felnőttek van, hogy közömbösek, van, hogy nem hisznek nekik. És az a baj, hogy ez az attitűd jelen van adott esetben rendőröknél, gyámhatósági dolgozóknál, ahol pedig pont az lenne a cél, hogyha a gyerek mond valamit, akkor még anélkül, hogy ítéletet mondanánk, járjuk körül, hogy miért mondja, miért viselkedik így, és ne ez legyen az első válasz, amivel a gyerek egy ilyen szituban szembesül, mert hogyha azt mondják neki, hogy te hazudsz, ez nem így van, nem tudod-e, hogy milyen bajba sodrod azt, akit így most megvádolsz, akkor utána soha többet nem fog erről beszélni, mert annyira negatív élmény neki az, hogy amikor ő úgy dönt, hogy akkor segítséget kér, mert épp eljutott arra a pontra, és ezt az attitűdöt kapja vissza szakmában dolgozó, ezzel foglalkozó személyektől, az nagyon, hát az iszonyatosan ártalmas, és valószínűleg akkor ezzel a traumával egyedül marad teljesen. Hát Magyarországból 100 szexuális bántalmazás vagy bántalmazási ügy derül ki, ebből nem 100 történik, ebből 10 derül ki, és egyben indul eljárás. És hogy ennek nagyon nagy köze van ahhoz, hogy félnek megmondani, hogy bántják őket. Tegnap is tapasztaltam, ugye ott miután tettlegesség az egyik gyereknek sérülése támadt, akkor a parkőr jelezte, hogy kellene szólni a rendőrségnek, és a kisfiú inkább elmenekült, mert nem akarta bajba keverni a társait. Tehát gondolom, amit te is érintettél már, van olyan gyerek, aki szintén a szüleit nem akarja bajba keverni, vagy fél attól, hogy akinek áldozatul esett, akkor az majd lehet, hogy most ugyan megbüntetik, de majd később megbosszulja. És ez is, hogy sok esetben olyan személy az, aki bántja ezeket a gyerekeket, akikhez nagyon erős érzelmi kötődése van, és attól is vél, hogy őt nehogy bajba keverjék, hogy akkor ő kerül börtönbe. Szóval, hogy egyrészt nyilván érzi annak a negativitását, ami vele történik, de ez nem zárja azt, hogy mellette ő egy, nem tudom, szerető nagypapa, vele nagyon kedves, nagyon jó ajándékokat kap tőle, és hogy szóval gyerekként ezeket a megfontolásokat nagyon nehéz lekövetni, hogy akkor ő most itt tényleg bántja, és eljárásnak kellene, hogy induljon. Szóval ezek... Ja, mert ha a szexuális kizsákmányolásról beszélünk, akkor az nagyon drámai kifejezés. Itt biztos, mint a prostituáltakat kiárusítják őket, pénzt kapnak érte, egyebek. Ilyen is van, de hát nagyon sok esetben családon belül történik ez a szexuális kizsákmányolás. Ugye erre utaltál most? Igen, mert hogy a szexuális kizsákmányolásban annyi így a többlet mondjuk egy bántalmazáshoz képest, hogy van egy ellenszolgáltatás, ami ugye a prostitúciós célú kizsákmányolásnál szimplán a pénz, de van adott helyzetben az, hogy ajándékok, akkor kedvesség, mondjuk az is tipikus, hogy ilyen védett környezetet, mondjuk lakást biztosít neki, és akár a zsarolásnak való megfelelés is egy ilyen jellegű ellenszolgáltatás, és családban inkább ezek a formák jelennek meg. Van innen kiút? Bocsánat, megint a szabadba vágtam. Csak azt akartam mondani, hogy ehhez még az a nagyon-nagyon érdekes pont, hogy egyébként valahogy elfogadott társadalmi szinten a szexuális kizsákmányolás, hogyha megnézzük ezeket a hirdetéseket, ahol lehet ilyen sugar daddy-ket keresni. De azért azt hiszem, hogy az már inkább 18 éven felüli korosztályt érint, vagy nem? Tévedek? Amiatt, hogy ezek ugye interneten történik ezeknek a hirdetéseknek a nagy része, ott azért egy 16 éves lány, vagy egy 15 éves lány tud úgy kinézni, mint aki már 18 feletti, szóval, hogy ezzel benne van a rizikófaktor abban, hogy lehet, hogy úgy hirdetik, hogy itt felnőttel, de közben meg ez semmi nem garantálja, hogy ez valóban így van. Ezáltal a társadalmilag elfogadott és romantikus, hogy egy idősebb férfitől, nőtől pénzt és lakhatást kapni, nyilván a gyerekek is biztonságot szeretnének, szeretetet szeretnének, jó környezetet szeretnének, tehát hogy nem feltétlenül arra gondolok, hogy ezeken a felületeken, de egyébként persze ez is megtörténhet, hogy ezeken a felületeken valahogy a kiskapukon át gyerekek is jelen vannak, de arra is gondolok, hogy amíg a társadalom romantifikálja ezeket a kapcsolatokat, vagy mondjuk sorozatok épülnek rá, vagy... Erről ezt akartam mondani, hogy itt most a filmekben betiltják a dohányzást, ugye nem lehet dohányozni a filmekben, vagy nem tudom, meséket akarunk betiltani, mert nem tudom, rossz fele tereli a gyerekek gondolkodásmódját, és közben minden gyermeksorozat, a tini sorozat, meg az összes online felület azt sugallja,
amiről most beszéltünk, hogy ez tök menő, hogyha valaki neked fizet azért, hogy te ezt és is tulajdonképpen csak el kell menni vele vacsorázni, hát persze. még enni is kapok érte, lakást is, biztonságot kapok szép is, ruhákat, meg csücsöríthetek a... És hogy ez nyilván gyerekként is egy vonzó ajánlat lehet, még akár jó körülmények között élő gyerekek számára is. Van kiút. Van. Biztos, hogy van. Tehát, hogy ez egyértelmű. Ahhoz, hogy mondjuk teljesen megszüntessük ezt a jelenséget, nyilván teljes társadalmi összefogás kell, meg olyan jogszabálymódosítások, amik ezt alátámasztják. De alapvetően, hogyha azok a gyerekek, akik valamilyen módon áldozatául esnek, kizsákmányolásnak, bántalmazásnak, már legalább azt megtapasztalják, hogy egy felnőtt, aki valamilyen módon megtisztelnek a bizalmukkal, nem él vissza ezzel, hisz nekik, és ezáltal nem maradnak egyedül, az már egyfajta kiút irányába tereli őket. És hogy ez lehet a boltos néni, nyilván tök jó, hogyha szakember, akinek van lehetősége még tovább segíteni, de hogyha ez éppen pont először a boltos néni, akkor már az is nagyon-nagyon sokat számít. Azért kérdeztem ilyen kicsit pesszimista felhanggal, hogy van-e kiút, mert ez egy dolog, hogy kimenekítjük mondjuk a helyzetből. De hogy jó eséllyel olyan komoly traumákon megy át a gyerek, amiből nagyon nehéz kikeveredni, és nagyon hosszú terápiás folyamat kell ahhoz, hogy aztán egészséges lelkű emberként tudjon felnőttként élni. De hogy ehhez megint csak egy támogatói háttér kell, ehhez anyagi háttér is kell. Tehát azt gondolom, hogy a magyarországi állami terápiás ellátás, az mondjuk nem feltétlenül meríti ki azt a lehetőséget, hogy valóban meg tudjon gyógyulni egy ilyen trauma után egy gyerek. Hasonlóakat látunk mi is, és hogy ahogy ezen a téren is vannak aggodalmaink, úgy nyilván ezen a téren is van, hogy azok az okok, amik oda vezetnek, hogy a gyerek például tényleg akkor prostitúciós célú kizsákmányolás áldozata lesz, azt is nagyon nehéz kezelni, például a mély szegénységet, és az sem egy célzott programmal indul, hanem sokkal mélyebbről, sokkal koordináltabb és általánosabb dolog, és nyilván, hogyha megtörténik egy gyerekkel egy ilyen tragikus dolog, akkor a gyermekvédelmi ellátórendszernek a tagjai sem mindig tudnak megfelelően reagálni az ő szükségleteire, nem tudják nyújtani neki azt a támogatást, akár ez mentálhigiénés, pszichológiai, vagy akár jogi segítségnyújtás, hogyha ő úgy gondolja, hogy szeretne eljárást indítani, akkor ez meginduljon vele, mindig álljon ott egy olyan védő, aki elmondja, hogy mi fog történni az eljárásban, hogy mi lesz a sorsa az elkövetőnek vagy neki. Szóval, hogy sajnos azt látjuk, hogy ez a rendszer nem működik olyan módon, hogy a gyerekek azon az úton tudnak elindulni, ami valójában ahhoz vezet, hogy ők felnőttként egészségesen funkcionáljanak. És igen, tavaly történt egy olyan törvénymódosítás, ami olyan szempontból borzasztó pozitív, hogy azok a gyerekek, akikkel rendőrök mondjuk utcán találkoznak, és prostitúciós célú kizsákmányolás áldozatai valószínűleg, mivel szexuális szolgáltatást nyújtanak vagy ajánlanak fel, őket a rendőrök most már automatikusan emberkereskedelem feltételezett áldozataként kezelik, és elszállítják őket egy olyan speciális gyermekotthonra, ami direkt arra van kijelölve, hogy ott fogadják ezeket a gyerekeket. És ezen a téren nem történt változás, hogy nem tudunk arról, hogy hogyan fogadja ez a gyermekotthon ezeket a gyerekeket, esetleg nőtte az ő költségvetésük, hogy akkor megfelelően tudjanak reagálni azokra a szükségletekre, és hogy ott ők milyen segítséget kapnak. Meg, hogy milyen körülmények között vannak-e. Milyen szakemberek vannak ott. Megkapják-e azt a figyelmet, ami hiányzik az életükből. Megint valamit nem tudtál elmondani, amit szerettél mondani, volna. hogy sokakat meglepünk azzal, amikor azt mondjuk, hogy egyébként elméletben van egy rendszer, ami ezt hivatott szolgálni, hogy egy olyan komplex, támogató hálózat épüljön az ilyen gyerekek köré, akik tudnak nekik segíteni abban, hogy jól legyenek. Viszont egy picit úgy tűnik, mintha az elmélet és a tapasztalat nem tudna találkozni. Ezért lenne például nagyon fontos, hogy a terepen dolgozó szakembereknek legyen lehetősége visszajelzést adni erről, el tudják mondani azt, hogy mi a valóság, mi a realitás, és ehhez képest lehessen a rendszeren finomítani.
Egy nagyon-nagyon kicsi település óvodájában volt szerencsém pár hete koncertezni, és akkor ott a vezető óvónő egészen drámai dolgokat mesélt nekem, hogy ugyanakkor nagyon pozitív volt, hiszen ott működik az a gyakorlati rész, hogy az óvodapedagógusok és a dadusok erőn felül és a kötelességükön felül teszik a dolgukat. Tehát a koszos a gyerek kabátja, kimossák délután, a tisztán ráadják. Szó nélkül megfürdetik a gyereket, akit meg kell fürdetni. Ha véletlenül a busznál nem várja a gyereket a szülő, véletlenül, sajnos nem véletlenül, hanem gyakran előfordul, akkor az óvónő a saját családja idejéből veszi el azt, hogy ő vigyáz a gyerekre, mert nem akarja kitenni annak a gyereket, aminek egyébként ki kéne tennie a jogszabály szerint, hogy felhívja a rendőrséget, a rendőrség értesíti a gyámhatóságot, a gyámhatóság elviszi speciálisan attól a településtől 120 kilométerre lévő. Tehát, hogy azt hiszem erről beszéltél, hogy a gyakorlat és az a védőháló, az köszönő viszonyban sincs, hiszen egy 4-5 éves gyereknek a lehető legnagyobb trauma az, hogyha egy teljesen idegen környezetbe kiragadják őket, és azt se tudja, hogy mi történik vele. Illetve hát kevés a szakember, nyilván kevés az anyagi ráfordítás erre a területre, mert az itt dolgozók jelentős része nem a pénzért dolgozik itt, hanem hivatásból. És a hivatással tulajdonképpen bármit meg lehet tenni, mert nem azért csinálják, mert annyira sok pénzt visznek haza, hanem azért, mert segíteni szeretnének ezeknek a gyerekeknek. Hát igen, de sajnos a kevesebb ebből a hivatástudattal rendelkező szakemberekből van, ha jól tudom. Társadalmi összefogást emlegettünk, ugye? Jogszabályi változásokat szeretnénk elérni például, meg mondjuk a szóba került a turisztikai jellegű kizsákmányolás, hogy például az is fontos lehetne, hogy a szállodák aláírják azt a bizonyos egyezményt, amit Magyarországon nem akarnak aláírni, mi szerint. Sőt, hát egyébként ennek még van egy visszább lépése, mert hogy van olyan képzés, ami arra épül, hogy a szállodák dolgozóit kiképezzék arra, hogy észrevegyék, mondjuk, hogyha egy olyan gyerekkel találkoznak, aki kizsákmányolás áldozata, és hogy tudják pontosan lépésről lépésre, hogy mi az, ahogyan neki segíteni tudnak, és ez lehet a pultos a szállodai bárban, vagy a recepciós, vagy a takarítónő, vagy bárki, de például egy ilyen is van. Szállodánként 1-2 ember kellene, akit erre képeznek, igaz? Ha jól gondolom. Lehetőség szerint mindenki, de hogy nyilván tök jó lenne, hogyha legalább 1-2 lenne, igen. És egészen egyszerűen nem akarják aláírni ezt a... Valószínűleg ez inkább onnan jön, hogy ez a probléma nagyon idegen, szóval, hogy nem is tudják, hogy létezik, nem is tudják, hogy benne van a rizikófaktor, hogyha valaki lefoglal egy szobát, akkor fennáll annak a veszélye, hogy ilyen célból foglalja le, szóval, hogy ezért így a képzések nyilván mindig onnan indulnak, hogy tudatosítsuk, hogy ez egy létező jelenség, és pont amiatt, mert Magyarországról tudjuk, hogy ennyire jelen van ez a probléma, érdemes rá figyelni, lehet, hál' Istennek az a legjobb, hogyha soha nem kerül rá példa, hogy ezeket a tudást így gyakorlatban alkalmazni kelljen, de ha igen, akkor tudjanak jól reagálni rá azok az emberek, akik felismerhették volna. 2 fiatal hölgyel beszélgetek, az alapítványnál hányan dolgoztok? Nyilván van egy törzs, ami mondjuk ilyen 10x emberből áll, viszont ezt a törzset folyamatosan segíti nagyon-nagyon sok önkéntes, tehát azt gondolom, hogy 100 fölött van az alapítványban dolgozók és tevékenykedők. Na jó, de még az is egy olyan szám, ami heroikus küzdelem, hogy ezt a problémát bármennyire is tudjuk orvosolni. Nem is egyedül szeretnénk ezt megoldani. Értem, de akkor, amikor társadalmi összefogásról beszélünk, mi az, amiben tudunk mi, a társadalom érző tagjai és cselekedni vágyó tagjai segíteni tudunk? Hát alapvetően szerintem az elsődleges az, hogy beszéljünk erről, megismerjük fel, hogy ez egy létező probléma, nem csak Kambodzsában történik meg, nem csak a magyarországi legszegényebb településeken, hanem ugyanúgy megtörténik Budapesten is. Elég elmentünk bármelyik forgalmasabb közlekedési csomóponthoz, vagy egyáltalán azt gondoljuk végig, hogy mondjuk a gyerekeket mennyiféleképpen bántják, és mennyiféleképpen nézzünk félre, mennyiféleképpen nézzünk mellé, akár az, ahogy a közösségi médiában a kommentjeinkkel támogatjuk az ilyenfajta működéseket. Tehát első körben nyilván szükség van egy nagy tudatosításra abban, hogy ez a probléma létezik, és hogy lehet vele mit kezdeni. Hogyha valaki ilyen problémával találkozik, akkor pedig nagyon fontos, hogy ne hagyja egyedül ezeket a gyerekeket, és lehet, hogy nem tudja a tökéletes megoldást, hogy milyen szolgálati úton, módon kell ebben eljárni. Lehet ezt nagyon ügyetlenül is csinálni,
de hogyha már szeretettel és elfogadással fordul egy gyerek felé, aki bajban van, akkor megtette azt, amit a világ többi része nem tett meg ezért a gyerekért. Megkérdezhetem, hogy ti miért foglalkoztok ezzel? Miért tartjátok fontosnak ezt a témát? Hogy kerültetek egyáltalán abba a helyzetbe, hogy a gyerekek jogaival foglalkozzatok és harcoljatok érte? Én tulajdonképpen a szexedukáció felől közelítettem, az abortusz téma felől, ami szintén nem feltétlenül egy könnyű lépés. Ahogy gimisként erről tanultam, azt éreztem, hogy biztos, hogy lehet valamit kezdeni ezzel a témával. Valahogy úgy kezdeni valamit ezzel a témával, hogy az valódi javulás legyen, nem tiltással, vagy nem ellehetetlenítéssel, vagy éppen pont nem azzal, hogy mindenre ez a válaszunk. És erre kaptam válaszul az alapítvány, te is unod már, hogy a gyerekek pornóból tanulnak a szexről kérdését. Így lettem önkéntes csetügyelő, ahol nagyon-nagyon sokat találkoztam szexuális bántalmazással, mindenféle más bántalmazással, és tulajdonképpen valahogy a folyamat közben a szívügyemmé vált az, hogy a gyerekeknek segíteni lehessen. Vagy lehet, hogy mindig is az volt, de így forrott ki. Én inkább az ilyen emberjogi vonatkozásból jöttem, hogy főleg a modernkori rabszolgaság, és annak ez nyilván egy megvalósulási formája, hogy a gyerekeket a testükért pénz nélkül bántalmazási szituációban használják, szóval, hogy ez talán így a non plus ultra azon belül, hogy hogyan lehet kizsákmányolni embereket bármilyen célból, hogy gyerekeket szexuális célból az ő testüket használva, és így lett ez a terület. Biztos rengeteg szívfacsaró történeten estetek már át, majdnem azt mondtam, hogy vagytok túl, de szerintem pont, hogy nem lehet ezeken túl lenni, meg kell tanulni, együtt élnetek vele, gondolom. De valami sikertörténetet mondjatok így a beszélgetés végére, hogy legyen kicsit pozitív a kicsengés ennek, ha kell egyáltalán pozitív kicsengés egy ilyen komoly beszélgetésnek. Hát az én sikertörténetem az, hogy most itt vagyunk és beszélünk erről. Leginkább. Talán az, hogy így érezhetően nyílik erre a közönség, hogy amikor erről beszélünk, már mernek kérdezni, felmeríteni a nehéz kérdéseket is, és látszólag így foglalkoztat sok-sok embert. És ebben ugye a munkánk, az úgy érzem, hogy benne van. Azt hiszem, nagyon sok mindent érintettünk, nyilván rengeteg mindent nem, de talán lesz alkalmunk folytatni ezt a beszélgetést. Köszönöm, hogy itt lehettem veletek. Köszönöm szépen. Ez volt a Rabságból Szabadságba 5. része. Sorozatunk többi epizódját megtekinthetitek YouTube csatornánkon, és biztatlak is titeket arra, hogy iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a további tartalmainkról. Sziasztok!